első emlékem ez egy monitor. Vagy hát, most azt gondolom, hogy monitor lehetett. Erős fénye volt, szépen vibrált, így vonzolta a tekintetemet. A talkomon éreztem anyu légzését. Gondolom oda voltam kötve egy hordozókendőben a mellkasára. Meleg volt, biztonság és fény. Miközben anyám dolgozott, én megpróbáltam elérni a klaviatúrát. És mikor már tudtam egyedül ülni és fel tudtam mászni a komputer elé, akkor arra is rájöttem, hogy kapcsolat van a gombok és a monitor között. Mert ha lenyomva tartok egy gombot, akkor ilyen rohanó feketeség kezd lenni a szemem előtt a képernyőn. Azóta is elbűvül a mozdulatbiríték mágiája. Egy fagyi? Jönnek értem. Gyors fagyi, Harry. Fast food, meghívlak, na? Na, kösz majd legközelebb. Akkor este kocca chatem. Aha. Megkaptad a linket, amit átküldtem neked YouTube-on? Persze, székely meg a fiam. Mit mond az 50 kilós veréb a dróton? Zsííííí! De figyelj már, nem tudod, hogy a villából akkor most csináltad tovább, az ide? Ez fogalmam sincs, ez párbajozik. Te vagy a király akkor! És mindenki kész van, vagy az Henny mennyire csinos, mennyire nőcis. Mindenki imádja. Hát a Máté is. Zsuzsi, mutasd meg a mellem. Olvastam valahol, hogy bizonyos életkorban a fiúk azzal szemétkednek, aki tetszik nekik. Úgyhogy én valahol mélyen nagyon tetszettek a Máténak. Mondjuk ez a bizonyos kor általában az óvodás kor. De lehet, hogy a Máténál ez elhúzódik. Emlékszem, alsóban még sokat játszottunk együtt. Mindig elkérte a rolleremet. Bírt engem. Az ilyesmit megérzi egy nő. Vagy hát én. Mert én azért megérzek dolgokat. Aztán egyik napról a másikra kész. Nem szólt hozzám többet, csak a haverokkal lógott meg az ilyen felszínes csajszinkkal kezdett. Éreztem, hogy menekül előlem. Az entrópia folyamatát rendszerint felgyorsítja, hogyha a rendszerbe belép egy idegen elem. Henny átrendezte az osztályzárt rendszerét. Új vonzások és taszítások jöttek létre. Egy újfajta elektromosság, ami újra húzalozta az egészet. Mátét például távol lökte tőlem. Más-más pályán kerintünk, nem ütköztünk többet. Azelőtt legalább szadizolt. A kínzás is egyfajta interakció, a törődés egy bizonyos formája. Elég egy oldalú formája persze, de én már egészen hozzászoktam. És most hiányzom. Még azt akartam mondani, hogy a Viktor látott az ismerőség közt, és azt kérdezte tőlem, hogy bejelölte. Milyen Viktor? Hát aki a linket küldte. De figyelj, én nem is ismerem. Baromi jó fej. 2 éve nyáron együtt voltunk Skóciában. Te voltál Skóciában? Ja, csak ilyen nyelvi táborban voltam, ő meg ott körbecsing volt a szüleivel. Mit csinált? Körbecsing volt.
Madarakat fotózott. Ja, hát ez barom izgi lehetett. Állítólag akkor tűrődött a húzó. Látne. Jó, hát a Viktor imádja a madarakat. Az oldalán is fönn van egy csomó fotója. Ja, látom. Szerintem baromi ügyes. Hány éves? 17 és diplomata akar lenni, mint az apja. Mi? Diplomata? Végül is elég jól beszél angolul meg franciául. Látta a képeidet és nagyon bejössz neki. Meg elolvasta a kommenteket is, amiket írtak róla, és azt írta, hogy nagyon sok átfedés van az érdeklődési körötökben. Jó, hát nyilván nem a gerjedheti boszik. De szerintem nem tudom. Talán a vitorlázásra gondolt. Mi? Szokott? Ja, van egy vitorlásuk az Adrián. Én nem szeretném vissza. Hm? Akkor csinálj mással, jó? Ez most komolyan mondod? Leszarom! Rendben van. What is love? Baby, don't hurt me! Don't hurt me! No more! Nem, dehogy is, nem. Mesélj valami szép. És egy Viktor királyfi, aki a 7 mérföldes csizmájával Hol? Nem tudom. És akkor... Ja, akkor mi lesz? Itt vagy? Baby, Macarena. Moira, figyelj, csak azt akartam neked mondani, hogy baromi jó veled lenni. Vágod? Nem értem, hogy mi ez az egész, csak tök jó veled. Moira, itt vagy! Moira! Figyelj, Fedaszter, nem tudod, hogy mi van a Moirával? Mi van? Napok óta nincs fenn a neten. Én tegnap dumáltam. Tényleg? Nem, már mikor? Nem tudom, elég fel. Óriás, én már rég feladtam. Figyelj, nincsen valami baja? Nincsen. Velem se. Hát? Nincsen. Hát, nem voltál valami meggyőző Miki egér? Nem esett jól neki. Igen, tudom, de micsoda? Egy-két dolog. De milyen egy-két dolog? Például, amit a Henryről Igen? írtál. Igen, de mit? Mit tudom én? Figyelj. Zsú, kérdezett engem a szalagavatóra, bocs. Én meg elmondtam neki, hogy milyen számok lesznek, aztán beszéltem neki a duettinkről is. Na, erre letapadt, hogy ki ez a Henry, meg hogy járunk-e, meg hogy van-e köztünk valami. Én meg mondtam, hogy ez aztán rohadtul nincsen semmi köze, és akkor kiszállt, és azóta nem tudom elérni. Nyilván úgy érezte, hogy akkor ő már fölösleges. Mi? Nem már, hát a Henryvel nincs semmi, hetek óta rá van csavarodva a Viktorkájára. Akkor miért nem ezt mondtad neki? Mert faggat. Miért faggat? Utálom, ha egy nő faggat. Fura lehet neki, hogy a srác, akivel kezd összejönni, azzal a csajjal kavar, aki amúgy a bátyja hagy. Kezdünk összejönni. Miért nem? Eleinte nem volt különösebb tervem ezzel az egésszel, csak kíváncsi voltam, hogy mit dumálnak róla, mert háttam mögötte többiek. Viktor, úgy érzi, hogy pont határa vagyok, de még felehetek az ötösét. Úgy érzi, hát hogy lehet ezt érezni? Ebédidőben, amikor mindenki a menzendekkor, bementem a tanáriba és megnéztem a dolgozatot. Sima ügy volt. Mikor másnap a töri tanár kiirdette az eredményeket, a Henry elájult. Honnan tudta 1000 kilométerre innen, hogy felehetek az ötösét? Csak 550. A Moira nem jön! Az apja meg
megtiltotta neki a modellkedést, tanulnia kell! Viktor, kapott egy lovat! A Moira most beteg, ahogy születik a másodon! Viktor szerint valaki el fogja lopni a mobilomat. A Moira bevallottan színésznő szeretne lenni, szeretnék találkozni vele! Azelőtt semmiféle érzelmet nem tudtam kiváltani a Merténból. Most viszont volt egy eszközöm, amivel örömet tudtam okozni neki. Vagy egy bánatot. Viktor! Megnyerted díjugatóversenyt! Moira elmente meghallgatásra és úgy érzi, hogy sikerült neki! Valaki ellopta a mobilomat. Viktor megmondta, hogy ki volt, tudom, de nincs rá bizonyíték. Moira megkapta a szerepet, és Jarrénóval fog játszani! Egy láthatatlan zsírmódon rángattam. Meg tudtam határozni a cselekedeteit, az indulatait, a hangulatát. Benne volt a háromban. Én meg közelről néztem, hogy a lágja rángatja a démonom, amit rászabadítottam. Amit a fejébe tábláltam, mint egy mikrocsipet, amin keresztül irányíthatott ezt a nagypofájú szép fiú. És Mátéka lassan kezdett felnőni a feladatához. Ahhoz, hogy engem emberszámból legyen végre. Tudom, hogy a Norbi lopta a telómat. A Moira összelophat, az apja megtiltotta neki, hogy Jarrénóval játszol! Hogyha megharagudtam rá, Moira megbüntette. Hogyha pedig már nem tudtam tovább nézni, hogy mennyire készen van, Moira hirtelen kedves lett vele és beígért arradni. És másnap Máté mindent elmesélt nekem. Viktor, megmondta, hogy a Norbi hova dugta a telómat, és tényleg ott volt. Megtaláltam. Órákat mobil internetezett vele a szemétlára. Basszus, jól összeállva lesz, nem tudom, hogy fogom ezt otthon kimagyarázni. A Moira azt írta, hogy szeretne végre megcsókolni! Én meg erre, hogy akkor kis, bang! Velem beszélgetett, de a Moira arcát képzelte maga elé. És ettől mindjárt kurvára érdekesek lettek azok a mondatok, amiket el sem olvasott volna, ha tudja, hogy én írom őket. Viktor, azt írta, hogy találkozni akar velem. Jönnek! Jönnek. Jönnek tényleg mikor? A hétvégén! Itt tartják Viktor 18. szülinapját. Fura, nekem nem szól. Fura! Érted, a szülei kibéreltek egy kastélyt. Ott lesz a bár. Smokingban kell érkezni! Mondom, a francból szerzek smokingot! Meg kell tanulnunk keringőzni. Viktor azt írta, hogy miért lesz a nyugodtál. Limuzin értünk este 8-ra! Nagyot fognak nézni majd a gyökér szomszédok! Annak van egy gyönyörű kis estéje. Hát de lehet, hogy kicsit úgy lesz, nem? Kellett nekik valamit adni, valami kézzelfogható. A találkozás reményét. Egyszerűen így kívánja a történet, amit fél éve én kezdtem el írni. De most meg már írja magát, én meg csak teperek utána, és fogalmam sincs, hova fogom kiukadni. Mi lesz a vége?